Nagy tisztelettel köszöntjük a zenerajongókat, én Balogh Zsolt vagyok, ez pedig az Amikor én még kisrác voltam című rovatunk. Hétről hétre zenészeket kérdezünk meg a gyerekkorukról, az akkori zenei példaképeikről, kedvenceikről. És talán az is kiderül a beszélgetés során, hogy milyen inspirációk alapján döntöttek úgy, hogy ezt a szép hivatást választják. Jó szórakozást! A mai vendégünk ifjú Tornowski Ferenc gitáros, a Tornowski Alessis alapítója. Amikor nem a gitárhúrokat tépi éppen, szeret horgászni, vadászni, és a labdarúgásnak is nagy szerelmese. Sziasztok! Én Tornowski Ferenc vagyok, a Kőbányai Zenei Stúdió szakmai igazgató helyettese, a Tornowski All-Access zenekar gitárosa, a Garami Funky Stuff zenekar gitárosa. Én már egészen fiatal koromban kapcsolódtam a zenéhez, hiszen édesapám gitáros, gitártanár volt, de egészen a 13-14 éves koromig, amikor egy szakközépiskolába jártam, én még nem kezdtem el muzsikálni, bár apukám megpróbálta ezt olyan 6-7 éves koromban, de látta, hogy nem volt. Egész egyszerűen nem játszott a zene még olyan fontos szerepet az életemben, inkább fociztam, meg bicikliztem, meg ilyesmi dolgokat csináltam. Viszont, amikor már nagyon-nagyon sok rockzenét hallgattam, és ezek leginkább ugye a Queen zenekar volt, Bon Jovi, Metallicát rengeteget hallgattam, de egyébként visszanyúltam a régebbi dolgokhoz is, hallgattam Jimi Hendrixet, Gary Moore-t, Joe Satriani lemezeit, Guns N' Roses rengeteget hallgattam. Tulajdonképpen akkor éreztem azt, hogy valahogy közelebb kellene, hogy kerüljek a zenéhez, és el is kezdtem gitározni, megcsináltunk zenekart, és az ott el is dőlt bennem, hogy én igazság szerint ezzel szeretnék foglalkozni. Úgyhogy a korai inspirációk azok nagyjából ezek a bandák voltak. Aztán később ugye elvégeztem a műszaki iskolát, jött a Kőbányai Zenei Stúdió, megismerkedtem Póka Egonnal, illetve iskolaszerűen is elkezdtem édesapámhoz, Tornowski Ferenchez járni, gitározni, és hát ugye akkor ott kinyílt a világ, jött a Led Zeppelin, jött a Deep Purple, jött a Cream, és jöttek tulajdonképpen azok a fúziós jazzgitárosok is ezzel párhuzamosan, akiket édesapámtól kaptam, tulajdonképpen John Scofield, Mike Stern, Scott Henderson akár, vagy a Robben Ford. És tulajdonképpen ezek voltak azok az előadók, illetve azok a zenék, amik meghatározták azt az időszakot számomra. Aztán később kinyílt a történet, elkezdtem nagyon sok popzenét hallgatni, rengeteg Totot hallgattam, rengeteg Stinget, később pedig akár a John Mayert említhetném. És ezek mellé jöttek azok a magyar mentorok, példaképek, akik a mai napig azok, Tátrai Tibusz, László Attila, Babos Gyula, vagy akár az édesapám, Tornowski Ferenc. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Köszönjük szépen Ferinek, hogy a rendelkezésünkre állt. Érkezik a 2023. szeptember 15-én megjelent debutalbum egyik remek dala. Ez nem más, mint a Kémia. Hello, sziasztok rockerek és rockerlányok! Mai zenészpalántánk a Tornowski All-Access énekese Nagy Ricsi, aki Nyíregyházán született, ott járt általánosba, és a zeneiskoláit is ott végezte. Civil foglalkozás is a zenéhez köthető, hiszen filmekben szinkronizál, énekel, valamint tanít. Szabadidejében boxol, de hallgassuk meg őt magát. Sziasztok, én Nagy Ricsi vagyok, a Tornowski All-Access énekese. A kérdés az volt, hogy gyerekkoromban kik voltak a példaképeink. Nekem erre elég egyszerű a válasz igazából, mert édesapám nagyon-nagyon megszeretette velünk a Queen gyerekkorunkban, mi 3 vagyunk testvérek, 2 bátyám van, és bátyáimmal mindig ilyen Queen koncerteket adtunk, asztalokon, táncolva, seprűvel, gitározva, párnákon, dobolva, és ez a rajongás, ez nekem nagyon sokáig ki is tartott, mai napig meghatározó zenekar az életemben a Queen, és nagyon sokat hallgatom őket. És aztán ahogy igazából bekerültem különböző zenei sulikba, kórusba, zongorázni, tanultam, meg zenekarba kerültem be, akkor ez nyilván mindig nyílt ez a látószög, tehát mindig egyre több mindenkit szerettem. Nagyon szerettem a Scorpions-t, a Metallicát, itthoniak közül a Tankcsapdát, nagyon sokat hallgattuk, játszottuk annak idején gyerekzenekarral nyilván, és utána pedig, ahogy bekerültem középsuliba, ott pedig egyre jobban még több zenét ismertem meg, és ahogy pedig felkerültem Budapestre és a Kőbányai suliba, akkor pedig tényleg annyira szélesre nyílt ez a látótér, hogy már nem is nagyon tudnék kiemelni így 1, 2 vagy 3 se. És ahogy igazából a Tornowski All-Access-be is
elkezdődött a zenekar, és Feri megkért, hogy én legyek az énekes, akkor pedig nekem tényleg abszolút a srácok lettek így az ikonok, mert annyira profi mindenki a saját hangszerén, és annyira virtuóz, és ráadásul emberileg is olyan mentalitás társul ehhez a tudáshoz, ami szerintem egy nagyon értékes dolog a mai világban. Ricsinek köszönjük szépen, érkezzen az Ördög vigye el már című remek nóta a csapat bemutatkozó albumáról. Hello, sziasztok! Mai zenészpalántánk egy herendi kisrác, aki egy balesetnek köszönhetően nem lett futballista, illetve néptáncos. Lett belőle viszont egy remek zenész. A többit ő maga mondja el. Hölgyeim és uraim, érkezik Temesi Berci. Sziasztok, Temesi Berci vagyok, a Tornocki Olex zenekar basszusgitárosa. Nagyjából 26 éve dolgozom zenészként. 17 évesen került hangszer a kezembe először, ez annak köszönhető, hogy egy nagyon pici településről származom, világhírű a porcelán gyártásáról Herend a Dunántúlon, és ezen a kis településen elsősorban néptáncoltam, illetve fociztam, és meg voltam győződve róla, hogy én focista leszek. Aztán sajnos egy autóbaleset keresztbe húzta ezeket a számításaimat, és úgy alakult az élet, hogy rengeteg kiváló muzsikust láttam különböző klubokban, szabadtéri koncerteken, és nagyon-nagyon érdekelni kezdett a zenélés. Már csak azért is, mert gyerekkoromban a bátyám Halloween-tól elkezdve az Eddáig, a Scorpionson át mindenfélét hallgatott még LP-ken, kazettákon, és ezen inspirálódva úgy alakult az életem, hogy a Metallica, a Pantera, a Sepultura, Obituary, később aztán a Dream Theater, Psychotic Waltz és mindenféle ilyen rockzenék fogtak meg. Aztán később nyitottam a kicsit populárisabb irányba, illetve a jazz felé, de tulajdonképpen a rockzene mindig is befolyásolta az életemet, és ennek köszönhetően volt az első zenekarom a Stonehenge, akikkel Japánban is jelent meg lemezünk, és előzenekaraként koncertezhettünk a Blackout zenekarnak, melynek basszusgitárosa akkoriban Fehérvári Attila barátom volt, és úgy alakult az élet, hogy egyszer csak megkért, hogy lennék-e a Blackout basszusgitárosa. Így kerültem be a Blackoutba basszusgitárosként 2 év autodidakta basszusgitár gyakorlás után 17 évesen került ugye hangszer a kezembe, és akkor így tulajdonképpen a 2000-es évek elejére datálódik az, amikor én a Blackout zenekarba bekerültem a Stonehenge-ből. Aztán később megalapítottuk a Kowalski meg a Vegát Kovával, aztán átigazoltam a Belmondóba, és így tovább, és dolgoztam nagyon-nagyon sok lemezen basszusgitárosként és session zenészként, de a Tornocki Olex zenekart 2021-ben alapítottuk, és azóta is koncertezünk, most jelenik meg az első lemezünk, és nagyon-nagyon büszke vagyok, hogy egy ilyen rocklemezt hozhattunk létre ebben az időszakban, amikor nem feltétlen opció a rockzene. Mi szeretnénk ennek az ászlóvívői lenne, szeretnénk megköszönni azoknak az idoloknak, akik inspiráltak minket, legyen szó Tátrai Tiborról, Hobóról, Deák Bill Gyuráról, Drága Pókágorról, Charlie-ról, rengeteg olyan kiváló muzsikus és zenekar volt a gyerekkoromban, akikre felnéztünk, és a mai napig sok-sok köszönetet mondhatunk nekik, nem beszélve Szappanos Gyuriról, vagy Drága Tornocki Feri bácsiról, akik előtt szeretnénk tisztelegni az Elkezdték, folytatjuk című nagy lemezünkkel, ami most jelenik meg nem sokára. Tornocki Olex zenekart hallgassátok, Temesi Berci voltam, köszönöm szépen. Bercinek köszönjük szépen, hogy ha választani lehetne egy dalt a lemezről, az melyik lenne? Az én kedvenc dalom az Elkezdték, folytatjuk című lemezről. Az Így lesz egy óriás földön futó című dal. Lombos Marci barátom írta a szöveget, és valahogy ez a dal lett olyan, amilyennek én nagyon szeretem ezt a zenekart. Van benne rock and roll, de mégis van benne egy olyan őszinte életérzés, amiről beszélünk, és folyamatosan tapasztaljuk azt, hogy mennyit múlik az, hogy az ember egy pillanat alatt el tud veszíteni mindent az életében. Nagyon-nagyon szeretem ezt a dalt. Elsősorban azért, mert nagyon könnyen gigurult a próbateremben, másrészt pedig maga a dallam fogott meg először, meg az egésznek a harmónia menete. Aztán ahogy Marci ráírta a szöveget, azt éreztem, hogy ez az a dal, amire is mindig is vártam, hogy érkezzen az életemben, mint szerzemény, mint saját szerzemény, és azt, hogy ezzel a zenekarral élhetem meg, ez egy csoda számomra. 43 éves leszek
hamarosan, és tulajdonképpen több mint 120 nagylemezen közreműködtem, már több mint 1400 kereskedelmi forgalomba került dalban basszusgitároztam, és hát több mint 200 saját szerzeményem van lejelentve. De mégis ez az a dal, amire nagyon-nagyon büszke vagyok, és büszke is leszek életem végéig. A mondani valója az, ami miatt én azt gondolom, hogy ez érdemli meg nálam az első helyet ezen a lemezen. Akkor ebből a dallal megyünk tovább. További jó szórakozás, sziasztok, ciao ciao. Ma a Tornocki Olesis nagyon dobos Zombori Atus mutatkozik be. A mindennapokban is a zenével foglalkozik, mivel tanít. Emellett próbál pihenni is, vagy kikapcsolódni valahol a párjával, de szólaljon meg ő maga. Sziasztok, Zombori Atus vagyok, a Tornocki Olesis dobosa. Én személy szerint úgy kerültem bele ebbe az egész zenei körforgásba, hogy 9 évesen elmentem zeneiskolába, édesapám könyörgésére, mert akkor nagyon érdekelt a foci, és a zene egyáltalán nem. De mivel az első órámon egy olyan tanárt fogtam ki, aki azonnal a jó dumáival és amilyen aranyos volt, megvett magának, én az első óra után azt mondtam édesapámnak, hogy szeretnék ide járni rendszeresen, és ekkor kezdődtek el még csak az zongora tanulmányaim. A dobolás viszont úgy jött, hogy én a FIFA-val játszottam, azt hiszem gépen, és az abban lévő zenéket kezdtem el játszás közben dobolni az íróasztalon, és édesapám megkérdezte, hogy érdekel a dobolás? Én meg azt hiszem, nem tudom pontosan mit válaszoltam, azt mondtam, hogy persze. És az akkori első zongora tanáromnak, a fiának, a Dömének, a Magyarország egyik beatbox képviselőjének, szájdobolás képviselőjének volt egy ilyen szedetvedett régi dobja, amit már nem használt, és azt mondták, hogy szívesen odaadják. És akkor ezt megvettük, vettünk rá új bőröket, vettünk hozzá állványokat, cintányérokat, és autodidakta módon, illetve édesapám megmutatta az alapokat, elkezdtem dobolni, és otthon Tiszakécskén, ahonnan származom, a helyi gimnazista srácok kerestek dobost a induló zenekarukba, és meghallgattak, és valószínűleg, hogy nekem a dob azért lett a fő hangszerem, mert ezzel lett elsőként zenekarom, és ezzel mentünk a helyi rendezvényekre muzsikálni, és akkor az életem első koncertjén annyira elragadott az az érzés, amit a színpadról lát az ember, hogy nagyon tetszett a közönségnek a produkció, illetve a közönségtől, amit kap a színpadon lévő ember, az annyira nagy hatással volt rám, hogy én már alig vártam onnantól kezdve a következő koncerteket, de én eközben Pestre jártam a Szanyi Jánoshoz tanulni dobon, és ott ismerkedtem meg igazából a dobolás zenei részével, illetve amikor 8. korom után, 8. koromban felvételt nyertem a Bartók Konziba Budapestre, akkor megismerkedtem a jazz zenével, és ott nyílt ki igazán nekem ez a zenei világ, hogy mi minden van a zenén belül, és mi mindent nem tudok még, és mi mindent tudni szeretnék. Ritkán van, hogy a zenész palántáink ennyire bőbeszédőek, de hál' Istennek Zombori Atus pont ilyen, úgyhogy jöjjön egy kis zenélés a friss albumról, érkezik a Barbár üzemmód, amivel Atus nagyon tud azonosulni, és utána folytatjuk a riportot. Az életem első zenekarával P-mobilokat játszottunk, Eddákat, Deák Billt, Hobót, amiken tulajdonképpen fel is nőttem. Emellett nagyon sokat hallgattam Stinget, Phil Collins-t, Ergon nőttem föl egyébként otthon, és mai napig az én number one zenekar, amit sosem fogok megunni, és nem tudok eléggé szeretni, az a Totó. És amikor meghallottam az első Totó nótát, amit az otthoni zenekarra kezdtünk el játszani, a Hold the Line-t, akkor tájt jött az internet, és beírtam a YouTube-ra, hogy Totó.
és kiadott ilyen lottó hülyeségeket, meg ilyeneket, és egyszer csak láttam egy felvételt, ahol a Jeff Porcaro, aki az én kedvenc dobosom, sajnos 1991 vagy 92-ben meghalt egyébként, pedig azt hittem akkor 11-2 évesen, hogy én őt még látni fogom, csak utána derült ki számomra, hogy sajnos nem. Ő nekem egy nagyon meghatározó ember volt a felvételek hallatán, az a dobolás, később a videókon, amiken láttam, az az életenergia, az a vidámság, amit láttam ezeken a felvételeken, azonnal kedvencem lett a Totó, meg hát a Steve Lukather, aki miatt elkezdtem gitározni 14 évesen, vagy 15 évesen, hát a mai napig nagy kedvencem. És múltak az évek, és hála Istennek játszhattam olyan nagy produkciókba, amiről álmodni sem mertem, és immár 8-9 éve ismerem Temesi Berci barátomat, a Tornocki All-Access zenekar basszusgitárosát, akivel ez idő alatt nagyon jó barátok lettünk, együtt muzsikáltunk a Kassetibinél, meg számos formációban, és nagyon örülök, hogy összehozott engem a Ferivel, a 2019, azt hiszem a 2019-es Debreceni Boris Jazz Fesztiválon játszottam először a Ferivel, ahol szegény Szapi is muzsikált vendégként, és akkor játszottam vele is először, és sajnos utoljára. És azóta rendszeresen hív a Berci a saját produkcióiba, és időközben, amikor ez a 2019-es Debreceni Jazz Fesztivál koncert megtörtént, utána ha jól emlékszem a sztorira, nem velem történt, de hogy a Bercinek mondta a Feri, hogy nagyon jó volt ez a dobossal játszani, és innen nagyon jól esett az, hogy amikor a Berci felhívott, hogy a Feri csinálna egy zenekart, hogy rám gondolt, és azóta nagyon boldog vagyok, mert megismertem egy olyan igazi barátot a Feri és a Berci mellett, mint a Nagy Ricsi, aki énekel, pimaszul, és nagyon jól. És én nagyon, nagyon boldog vagyok, hogy ennek a zenekarnak a tagja lehetek, és mindenkinek ajánlom az első saját lemezünket, az Elkezdték, folytatjuk című lemezt, ami most jelent meg szeptember 15-én. Úgyhogy örülök, hogy beszámolhattam erről. Sziasztok! Atusnak tényleg köszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt, érkezzen egy újabb kedvence a debütáló albumról, ez a Kémia. Nekem nem maradt más hátra, mint hogy megköszönjem mindenkinek a figyelmét, legközelebb is jövünk egy újabb zenészpalánta sztoriával. Sziasztok, ciao ciao.